Mostantól az energiahatékonysági címke használata a kazánok és a vízmelegítők esetében is kötelező. Ez az újdonság maximális átláthatóságot és összehasonlítási alapot nyújt a fogyasztók számára. De figyelem, nem minden A-osztályba tartozó energiai hatékonyság egyforma. A hagyományos kondenzációs kazánok esetében csak a fűtésnél van megtakarítás. Míg a dupla kondenzációs kozmogáz kazánok esetében 365 napon keresztül, mert ezek a kazánok kondenzálnak a meleg víz előállítása során is. Az új kozmogáz kazánok egyediek, élvonalbeliek. A dupla kondenzáció egy innovatív technológiának köszönhető, amely lehetővé teszi a hő visszanyerését az égés során keletkező füstgázból. Ezzel az új technológiával a hőmegtakarítás mind a fűtés, mind a használati meleg víz előállítása során bekövetkezik. Ez további plusz 10% fogyasztói megtakarítást eredményez. Ne elégedj meg akármivel, válaszd a legjobbat! Kozmogáz, dupla kondenzáció, dupla megtakarítás.